A Mék-Mék a harmadik legnagyobb ismert törpebolygó a távoli világűr sötétjében, melyet 2005 márciusában fedeztek fel a Kuiper fagyos égitestjei között. És bár kezdetben csak a játékos húsvéti nyuszi nevet viselte a kutatók körében, később egy húsvétszigeti teremtő istenségről kapta végleges elnevezését. Méreteit tekintve valamivel kisebb, mint a híres Plutó vagy a távoli Eris világa. Hiszen átmérője nagyjából 1143 kilométert tesz ki a mérések szerint. Ám a külső naprendszerben így is tekintélyes méretű égitestnek számít, mely tisztán gömbölyű formájával vívta ki magának a törpebolygó státuszt. A jeges égitest felszíne elképesztően messze található a központi csillagunktól. Így a nap gyenge fényének több mint 5 órára van szüksége az eléréséhez. A törpebolygó emiatt lassan és méltóságteljesen halad a sötét világűrben, miközben egyetlen teljes köre a nap körül közel 300 földi évig tart. Szerkezetét és külső kérgét szinte teljesen fagyott gázok és jegek alkotják, melyek között a metán és az etán dominál a spektroszkópos vizsgálatok alapján. A naprendszer peremén uralkodó extrém körülmények miatt ezek szilárd burkot képeznek, és merev páncélként védik a törpebolygó mélyebben fekvő kőzetes rétegeit. A törpebolygó megjelenése jellegzetes és markáns képet mutat a felvételeken, mivel a felszíni metánnyeget érő folyamatos ultraibolya sugárzás hatására a gázok lassan összetett szerves anyagokká alakulnak át az évmilliók során, amik vöröses-barna árnyalatúra színezik a Mék-Mék teljes külső burkolatát. Az égitesten uralkodó fagy mértéke szinte teljesen felfoghatatlan az ember számára, hiszen a hőmérséklet átlagosan -240 Celsius fok körül alakul. Ezen a kietlen és mozdulatlan tájon semmilyen belső hőforrás nem működik. Így a jégbirodalma örökös és zavartalan nyugalomban vészel a messzeségben. Különleges tulajdonsága, hogy a Plutóval ellentétben nem rendelkezik állandó gázburokkal, mivel egy csillagfedés során a kutatók pontosan megfigyelték a fény kialvását, ami egyértelműen bizonyította, hogy a ritka légkör hiányzik a felszíne felett, és a gázok csak időszakosan a nap közelpontnál jelenhetnek meg minimális mértékben. A Mék-Mék kísérő nélkül is sokáig magányos vándornak tűnt a csillagászok szemében. Míg végül a Hubble űrteleszkóp 2015-ben felfedezett egy apró holdat mellette, mely az MK2 nevet kapta a tudományos keresztségben a felfedezőktől, és rendkívül sötét felszínével szinte láthatatlanul kering a törpebolygó körül. Az emberiség technológiája még nem érte el közvetlen közelről ezt a fagyos világot. Mivel egyetlen űrszonda sem látogatta meg eddig a Kuiper övezet szegletét, minden jelenlegi ismeretünk kizárólag a nagy teljesítményű távcsövek adatain alapul, melyek a hatalmas távolság ellenére is képesek elemzi a bolygó fényét. A Mék-Mék hivatalos besorolása mérföldkőnek számított a modern csillagászatban, mivel az Eris és a Plutó mellett a negyedikként elismert törpebolygó lett. Felfedezése pedig végleg megerősítette a kutatók azon korábbi feltételezését, hogy a naprendszer peremén még számos hasonló méretű jeges világ rejtőzhet.